Most az elektronikát fogjuk befaragni a már kész orrészbe. Készítsük elő a szükséges alkatrészeket, illetve kellékeket. Az orrészbe be kell építenünk 2 darab szervót, egy vevőt és egy akkumulátort. A szervók helye az ki van alakítva, csak a balza oldallapból kell kivágni a szervó méretének megfelelő nyílást. Helyezzük a szervó alját a jelöléshez, és rajzoljuk körbe. Ezt csináljuk meg mindkét oldalon. Most a jelölésnél vágjuk ki a balzafát egy snitzerrel. Inkább szűkebbre vágjuk először a nyílást, és csiszoljuk be. Próbáljuk bele úgy a szervót, hogy így átdugjuk a kábelt a másik oldalra. Így. És betoljuk a helyére. Ha szépen bemegy és nem kotyog, akkor jól dolgoztunk. Ez itt nem akar.
Így. Ez is bement a helyére. Csak ki nem akar jönni. Most a jó. Itt látható belül a kábelcsatorna. Azt tisztítsuk ki, hogyha véletlen valami kis hab ment volna bele, azt piszkáljuk ki a tűreszelővel. Mivel általában az akkumulátor a legnehezebb, ezért azt fogjuk az orr elejébe rakni. Mivel általában az akkumulátor a legnehezebb, ezért azt fogjuk az orr elejébe rakni. A törzs oldalára helyezve nézzük meg, hogy hol van az a pont, ahol a törzs alján legalább 5 mm hab marad, ha befaragjuk az akkumulátort. Ez a hely, ez nagyjából ide esik. Itt az akkumulátor végét jelöljük fel a habra. Ha lehet, úgy tájoljuk az alkatrészeket mindig, hogy a törzs két oldalán minél több hab maradjon körülöttük, ezzel is védve őket az esetleges zuhanás és törés esetén. Most illesszük az akkumulátort a törzs felső oldalán, pontosan középre a jelöléshez, és rajzoljuk körbe. Most ellenőrizzük le, hogy milyen hosszú a szervókábel. Illesszük a szervót a szervófészekhez, és nézzük meg, hogy meddig ér el a kábel. Ez elég hosszú, ami azt jelenti, hogy a vevőt amennyire lehet előre tudjuk tolni. Itt el kell férnie a csatlakozóknak, tehát körülbelül itt jó helyen lesz a vevő. Ezt is az orrész közepére illesztjük, és körbe rajzoljuk. Itt ráhagyunk egy picit a csatlakozók miatt. Körülbelül eddig fogjuk berajzolni. Most a vevő legszélesebb pontját itt előre följelöltük, és az ujjunkat használva egyfajta ilyen párhuzamvonalzónak így végig húzzuk az orr két oldalán a filcet. Így egészen a jelölésig. Egy éles snitzerrel vágjuk be a habot a jelölések mentén a szükséges mélységig. Ezt le tudjuk ellenőrizni úgy, hogy a vevőt rátesszük a törzs oldalára hasonlóképp, mint az akkumulátort. És oda nézzük hozzá a snitzert. Ez a mélység, ez körülbelül jó lesz. Tehát csak addig engedjük ki a snitzert, amilyen széles a vevőnk. Én most ezt itt két oldalt bevágom. Itt is inkább egy picikét szűkebbre kell vágni mindig. És
és majd a lapos tűreszelővel igazítunk rajta. Az akkumulátor helyét teljesen átvághatjuk a vevőig. A két bevágással párhuzamosan sűrűn egymás mellett vagdossuk be az anyagot, így majd könnyebb lesz kitépni. Ezután egy lapos fogó segítségével szedjük ki a felesleges habot. Ha mélyíteni kell a nyíláson, akkor további bevágásokat ejtünk rajta, és kitépkedjük a habot. Dugjuk bele az alkatrészt, és ellenőrizzük a mélységét. Látszik, hogy még kell faragni. A vevő most már teljesen belesüllyedt az orrészbe, úgyhogy ez jó. És
És nézzük meg az akkumulátort. Hát itt bőven kell faragnom. Most már az akkumulátor is bepasszol a helyére. Erről az oldalról is a kábelcsatornát tisztítsuk ki. Még egyszer ellenőrizzük le, hogy minden elektronikai komponens szépen passzol a helyére. Látható, hogy nem lóg ki az orrnak a síkjából, úgyhogy tökéletesen be van faragva. Bevonhatjuk az orrrészt.